Sziasztok! Megnézzük a hármas kapcsolatban lévőknél, hogy mi a helyzet, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi szituációkról, hogy vannak a párok, és az én értelmezésem szerint van egy pár, akik együtt élnek, a mindennapjaikat együtt élik, és van egy másik pár, akik energetikailag kapcsolódnak, de nem élik együtt a mindennapi életüket, még akkor sem, hogyha például egy helyen dolgoznak, ez nem együtt élésnek minősíteni én ebből a szempontból. És a két párnál az a személy, aki mind a kettő párban ugyanaz, ő a középső személy, ő az, akinek két kapcsolata is van, aki nem tud dönteni, vagy aki más szándékból tartja fönt, majd kiderül, hogy mi a helyzet. Úgyhogy lássunk is hozzá, nézzük meg, hogy mi a helyzet az együtt élő pároknál, mi az ő jelenlegi párnál, pontosabban, mi az ő kapcsolatuknak a jelenlegi energiája, mit lehet arról tudni, szóval milyen az a kapcsolat. Lássuk, mit lehet arról a kapcsolatról tudni, akik együtt élnek, ők hogyan élik meg a kapcsolatukat. Úgy tűnik, hogy erőből, akaratból, a kitartás, a semmi mellett, és ezt valahogy tisztában vannak ők mind a kettejük ezzel. Lehetséges, hogy anyagi nehézségek is vannak közöttük, vagy a sok egyéb probléma mellett még az anyagiak sem úgy vannak, ahogy ők azt megélik. De a lényeg az, hogy minden áron kitartanak valami a semmi mellett. Nem tudok ettől jobbat mondani. Viszont az is látszik, hogy ez a kitartás eredményezhet olyat is, hogy a változtatást akár egészségügyi problémák is akadályozhatják, vagy pedig olyan mértékű ez a változtatásnak ellenállás, hogy az már szinte beteges, tehát hogy hiába van tisztában mind a kettő azzal, hogy ez senkinek nem jó, tehát ésszel is tudják azt, hogy senkinek nem jó, az, hogy érzik is, az alap. De hogy tudják is ésszel is, és mégis, tehát hogy itt nagyon-nagyon domináns az ezeknél a személyeknél, hogy nekik muszáj ezt a kapcsolatot fenntartani. Őszintén szólva ez igazából nagyon is emlékeztet engem a gyakran hamis sikerlángnak nevezett kapcsolatokra, a se veled, se nélküled kapcsolatokra, amelyiknek az ikerláng kapcsolódáshoz abban van nagy szerepe, és ebben ők hatalmas leckét kapnak az élettől és egymástól, többek között ezt is, hogy megtanulják, hogy mikor kell azt mondani, hogy elég, mikor kell azt mondani, hogy köszönöm, kifizettem a karmikus adósságomat, és most akkor legyünk minden ketten önállóak, és ne halmozzuk még tovább ezt az adósságot, ne tetézzük új bajjal, de ők most ebben a pillanatban nem tudják ezt megtenni, láthatóan közelednek oda, hogy már fizikai testük is elkezd problémát okozni nekik, de ők nincsenek ezzel sem tisztában, tehát annyira akarják ezt egybe tartani, ezt a kapcsolatot, hogy nincsenek tekintettel semmi másra. Na nézzük itt a kevés pénzt.
Hát tulajdonképpen az is jár a fejükben, hogy nincs is valós beszélgetés már közöttük, illetve félhetnek is attól, hogyha valós beszélgetés lenne, akkor ott milyen dolgok kerülnének napvilágra, illetve ezt egyáltalán félnek szembenézni a valósággal itt. Teljesen azt látom, itt hiába jönnek lehetőségek, nem is próbálják meg ezeket a lehetőségekkel élni. Nagyon-nagyon olyan dolgokat vettek a fejükbe, ami megakadályozza őket ebben. Most az ellenségre kérnék szépen. Lehetséges, hogy a társ az, aki a múltban olyan helyzeteket hozott létre, ami megingatta ezt a kapcsolatot, és most úgy gondolják, hogy akkor így mind a ketten azt gondolják, hogy akkor most most van itt a kiegyenlítése, és akkor ha akkor ő megbocsátott, akkor most a másiknak kell megbocsátani, vagy hogy így kompenzálják egymást. Tehát ilyen is lehetséges pillanatnyilag. De itt azért föltenném a kérdést, hogy egy kapcsolat miatt megéri meghalni? Mert benne van a pakliban ez is, ugyanis amikor más a feladat, az élet feladat, ami el van rendelve, vagy el van tervezve erre az inkarnációra, akkor ha egyikőjük sem tud megfelelő lépéseket tenni, akkor ha az is el van tervezve, akkor az egyikőjüket kiveszik az életből, vagy hozzásegítik ahhoz, hogy ne szenvedjen tovább ebben a kapcsolatban, és olyankor következik be egy olyan hirtelen betegség, baleset vagy egyebek, ami mindenképpen az egyik személyt megkönnyíti, vagy hát az életből kiviszi, tehát hogy így érdemes végignézni az ismeretségi körökben azokat a hirtelen kiválásokat ilyen módon, tehát ez hirtelen eltávozik, vagy hirtelen betegség következik be. Ott hasonló előzmények lehettek, nem hármas kapcsolatról beszélek, hanem olyan előzmények, amikor egyik vagy másik fél nem engedett a másiknak, tehát amiben bele látunk, mert ott mindig vannak, meg lehet találni ezt a törvényszerűséget, amiről most beszéltem. Tehát, hogy így, ha nem tudnak egymással emberek kapcsolatban dűlőre jutni, és hogy ne halmozzák már tovább a karmájukat nagyon gyakran egymással szemben, és ne hozzanak létre újabb, szinte megoldhatatlan kapcsolatokat egymással, akkor beépítik már eleve egy életbe ezeket a kilépési lehetőségeket, és ilyenkor avatkoznak közbe a föntiek. De ezt mi döntjük el? Ezt nem ők döntik el, ezt mi döntjük el, hogy a végsőkig húzzuk-e a dolgokat, és én vagy a másik, és akkor melyiket veszem a lelkemre, hogy én vagy a másik megyünk el. Ezen érdemes elgondolkozni, főleg amikor elkezdődnek a betegségek mindenkinek. Na megnézzük akkor, hogy mi a helyzet a másik kapcsolatban, ott mit lehet tudni. Mert látjuk, hogy az előzőben a se vele, se nélküled senki nem akar lépni, senki nem akar engedni, olyan dolgokhoz ragaszkodnak, ami már rég nincsen, vagy talán sosem volt. És akkor így lássuk, hogy itt, ebben a másik kapcsolatban, akik nem élnek együtt, ott mi a kapcsolat jelenlegi helyzete. Hát ugye látjátok, hogy a lapoknak a színei
már egészen másak, tehát ez egy teljesen más jellegű kapcsolódás. Itt dominálnak az érzések, viszont nagyon erős lehet ebben a kapcsolatban is a hozott minta, a családból hozott minta, az, hogy hogyan viszonyulok én egy kapcsolathoz, hogy nagyon gyakran előfordul például, hogy másoljuk a szüleink mintáját. És van, amikor nem ébredünk rá erre a hasonlóságra, van, amikor ráébredünk, de egyszerűen nem tudunk, vagy nem akarjuk megváltoztatni. Pedig a lényeg az, hogy ha láttuk, hogy annak mi lett a kimenetele, akkor nekünk azért adatik meg újra az a lehetőség ugyanolyan minőségben, hogy megváltoztassuk a kimenetelét. Tehát, hogyha volt egy olyan szülői mintánk, ahol a szülők egymást marták, állandóan veszekedtek, akkor azt kell felismernünk, hogy nem ez a jó megoldás, mert ebből mi sérültünk. Ha volt egy olyan mintánk, hogy a szülők elváltak, de mégis marták egymást, és gyerekekként sérültünk, akkor azt kell felismerni, hogy nem ez a jó megoldás. Vagy ha visszarángatta mondjuk egyik vagy másik fél az elvált vagy különvált társát, akkor láthatjuk, hogy nem jó megoldás, tehát nekünk más kell követnünk, mert akkor ugyanezt okozzuk a gyerekeinknek, tehát ha mi nem oldjuk meg, akkor megy tovább nekik. Nekik kell majd a gyerekeknek megoldani azt, amit mi nem teszünk meg. És itt akkor ez a kérdés, hogy bevállaljuk azt, hogy továbbadjuk a gyerekeknek, mert mi tehetetlenek vagyunk, vagy ez ad erőt ahhoz, hogy mi megtegyünk dolgokat. És itt hasonló mintát érzékelek ezekből a lapokból, hogy lehetett itt, aki bármelyik őknél, tehát a hármas kapcsolat, vagyis a középső személy és a harmadik személy részéről is ilyen szülői minta, függetlenül attól, hogy ilyen nagyon mély érzések vannak, ettől függetlenül, láttuk az előbbinél is, mégis a racionális elme dönt, és nem az érzések, és marad ez a találkozgatás, meg maradnak a minták, kivéve ha másképp döntünk. És az életünk erről szól. Dönthetünk másképp. Tehát ha láttuk azt, hogy a valamelyik szülőnknek mindig voltak a külső kapcsolatai, akkor ez, és nekünk is van, mondjuk már nem is az első, akkor ez arra figyelmeztethet bennünket, hogy valami itt nem jó, és meg kellene néznünk, hogy miért csináljuk ugyanezt. Valószínűleg kisebb rendűségi érzés, vagy önértékelési probléma is van a háttérben, és lehet, hogy, és nem csak lehet, biztos az, hogy itt mély érzések vannak ebben a kapcsolódásban. Na de ez nem ment fel attól, hogy van egy karmikus minta, amit meg kellene oldani. Az érzések ilyen esetben a nehezítő faktor, hogy sokkal nehezebb, tehát valószínűleg ezzel a problémával már te a sorban sokatszor próbálkozol, és ezért van bent az érzelmi nehezítés. Mert ha nem így lenne, akkor viszonylag könnyen tudnánk azt mondani a másiknak, hogy bocsi, lehet elmenni, mert hogy én ebben nem veszek részt. Hát ha érzelmileg nagyon érintettek vagyunk, akkor ilyet nem nagyon lehet mondani, de meg kell próbálni, mert hogy ez a feladat, ez a karmikus feladatunk, és ezt annyiszor ismételtetik velünk, vagy a gyerekeinkkel, ahányszor erre szükség van, amíg meg nem oldjuk. Tehát ez így érdemes figyelembe venni a karmikus terheket, hogy az nem szűnik meg. Azt lehet hallani, hogy az idő szünteti meg bizonyos helyzeteket, például amikor valakivel együtt kell élnünk, és el kell viselnünk az ő terheit is, vagy az ő hátvisságát, az ő nehézkességét. Viszont ha nem szüntetjük meg, akkor utána újraindul egy új kör.
tehát az a karmának az ideje lejár, ez azt is így kell értelmezni, nem azt jelenti, hogy utána már nem kell megoldani, csak ki kell várnunk. Nem kell kivárni, mindenképpen kell cselekvés, mindenképpen kell valamit tenni, csak van, akinek mondjuk ez az idő elég 10 év ahhoz, együttélés ahhoz, hogy lejárjon a teher, van, akinek 30 év kell, és 30 évnyi pofonokat kell elviselnie, meg megaláztatást egy kapcsolatban, és erről szól itt ez a karmikus teher. Függetlenül attól mondom, itt van az érzelem, a másik oldalon, a másik kapcsolatban nem mutatkoztak érzések, ott csak a elképesztő kitartást éreztem, azt a izzadságszagú erőlködést. Nézzük a látogatást. És itt az jött ki, hogy látható, hogy a múltnak a karmája, a múltnak a terhe van itt benne ebbe a kapcsolódásba. Na, lássuk még a félelmet, a féltékenységet. Mi az a félelem itt? Lehetséges, hogy itt akinél felmerül ez a karmikus teher, amit a szülőktől, vagy az ő saját korábbi megtapasztalásából hoz, tehát hogy lehet, hogy már volt egy másik ilyen hármas kapcsolódásod, és abból van a tapasztalásod, ez a jobbik eset, mert akkor viszonylag könnyen feloldható, de itt az is látszik, hogy az a félelem van, hogy most mi van, ha nem fog anélkül működni, mi van, hogyha ezt elengedem, és akkor nem lesz jó, ami jön. Tehát, hogy nem tudok új szokásokat, de itt nagy szerepe van annak, hogy el kell határozni magadat, és egy csomó emlékeztetőt kell kirakni, hogy miért csinálod, miért határoztad el. És először ezt én azt szoktam javasolni, hogy fejben ki kell találni a rítusokat, hogy mit fogunk, a szokásokat, hogy mit fogunk csinálni, és azt így első időszakokban tudatosan használni, tudatosan csinálni, és akkor meg lehet változtatni minden szokást, minden gondolkodást, minden olyat, amit úgy gondolunk, hogy nem lehet, még az érzések, a mély érzések ellenére is lehet, hogyha azt tudjuk, hogyha azt tartjuk szem előtt, hogy nekem és neki, mindkettőnknek ez az érdeke, és hogyha valakit szeretünk, akkor a szeretetünk sokkal nagyobb, mint az önös érdekünk, nagyobbnak kellene lenni, mint az önös érdekünknek, hogy de én birtokolni akarom. Nem, nagyobb a célt kell szem előtt tartani. Én nekem ez a véleményem, és itt ezzel kapcsolatban is ezt látom, hogy itt az önös érdek, vagyis ez nem önösnek mondanám inkább, hanem ez az emberi természet lényege, hogy én szeretném élvezni az életnek ezt a részét, szeretném őt magam mellett tudni, mert az olyan jó, mert az olyan szép, és itt azt kell mondani, hogy de hát van ettől egy fontosabb dolgom, ezért születek a földre, a világba, a fontosabb dolgom végrehajtásáért, és ha hiszitek, ha nem megjutalmaznak benneteket érte, mindenkit, ha megcsináljuk ezt a próbát. Na, de megnézzük, akkor mert minden kapcsolat mögött bárki bármit mond, lehet, hogy megnézni ezeket, hogy mi történik, de minden kapcsolat mögött van valamilyen mélyebb értelem, mélyebb tanítás, amiért az a kapcsolódás létrejön, és én próbálom ezt elmondani, mert hát én nagyon sok évtizedet fecséreltem el tudatlanságban, és miután erre megmutatták nekem, meg át kellett élnem azt a sok mindent, ezért gondolom, hogy megosztom, hát ha van olyan, aki meghallja, és nem veszteget el évtizedeket az életéből
olyanokra, ami teljesen fölösleges. Na még nézzük, hogy hogyan gondolkodnak egymásról az együtt élő pár tagjai. Mit gondolnak egyik a másikról, kettőt kérek. Először a társ hogyan gondol a középső személyre. És a középső személy a társára, akivel együtt él, hogyan gondol rá. Hát, a társ úgy látja, hogy újra és újra hazugságon kapja a középső szemét, újra és újra megígéri, hogy jó lesz, megváltoztatja az életét, és akkor innentől meg lesz, és akkor ehelyett hazudik, vagy megígéri, hogy abba hagyja az ivást, abba hagyja a drogot, abba hagyja a hülyeségeit, és akkor ő láthatóan újra kezdi, kibírja egy kicsit, és akkor újra folytatja. Na nézzük akkor itt a váratlan öröm, aminek úgy látom, hogy mindig csalódás a vége. Igen, itt van a bizonytalan ígéret is, a hamisságra is kérek. És erről beszélnek itt a lapok, hogy emiatt aztán a társ az még mindig próbál úgymond lehetőséget adni, vagy még mindig vágyik arra, vagy reménykedik abban, hogy tényleg megcsinálja, tényleg meg tudja csinálni. Ki kell ábrándítsalak benneteket, hogy nem tudja. És megmondom, hogy miért. A környezet miatt. Ugyanabban a környezetben, ugyanabban az energiában nem tudunk változtatni, ahogy Einstein is mondta, egy problémát azon a szinten, ahol létrejött, nem lehet megoldani, csak más szinten, magasabb szintről lehet ránézni. Itt, ha ilyen problémával küzd valaki, itt muszáj váltani. Muszáj valakinek kilépni és változtatni, mert például most az alkoholról beszélek, egy alkoholista nem fog tudni megváltozni, még ha benne van a szándék is, mert mindig adódnak olyan szituációk, amelyek emlékeztetik őt azért arra, amiért annak idején elkezdett ő inni, vagy amiért ő folyamatosan, ugye, amikor nagyon ivott. Tehát, hogy így nem tudja megváltoztatni. És az elvonó kúrák sem fogják tudni megváltoztatni, mert abban a pillanatban, hogy hazajön és visszacsöppen ugyanebbe a környezetbe, ugyanolyan stimulációk érik, nem tud más csinálni, mint hogy próbál elmenekülni, mert nem bírja megoldani, hiszen visszahúzza ugyanaz az energiaszint, és az jó lenne, hogyha erről sokan beszélnének, hogy megértsék, hogy itt nem az elme dönt, hanem az energiák, a bennünk lévő rezgések azok, hogy hol érezzük jól magunkat, és akkor ezek a dolgok azok föl tudnak emelni olyan rezgésre, hogy egyszerűen abba tudom hagyni, vagy visszarántanak újra és újra. És itt hiába látja azt, hogy megígéri és mindig hazudik, és nem teljesíti, amit megígért, ezért van, hogy nem tudja, mert ahhoz mindenki másnak is változtatni kellene a rezgésén, de hát nem ez szokott történni. És a középső személy pedig azt gondolja, hogy állandóan a múltbeli reménykeltés megy itt a társa részéről, ezek az akadályok, hogy a múltat állandóan felemlegeti, hogy már akkor milyen jó volt, és te olyan jól viselkedtél, és te ezt csináltál, meg azt csináltál, és látja, hogy nincs ennek értelme, de akkor miért van itt? Na, nézzük az ellenséget, hogy arról mit tudhatunk. És az ajándékot is.
képzelj, tehát ő azt látja a társa részéről, ugye amit az előbb mondtam, hogy mi történik, és ráadásul még ez úgy kommunikálhatja ezeket a megtapasztalásait a társ, hogy a középső személy, amikor ezt megéli a kudarcokat újra és újra, tehát ő állandóan energia meg rezgésvesztést él meg, és hiába próbálja ő saját magát föltuningolni, fölemelni, nem tudja, mert amikor valami történik, bármi, tehát itt már annyira éles a helyzet, hogy a legkisebb dologra is szóváltás lesz, a legkisebb dologból is, és akkor visszajönnek azok az energiák, amit mondtam, ami arra készteti esetleg a középső szemét, hogy ő tényleg vagy hazudjon, vagy nem meri kimondani az igazságot, hogy ne legyen probléma. Tehát itt mindig az van, hogy mindenki azért füllent, azért mond mást, mint amit a másik vár, vagy azért, mert van függősége, mert egész egyszerűen nem merünk őszinték lenni, félünk attól, hogy mi van, ha kiderül az igazság, meg hogy mi van akkor, pedig csak az elmével lehet ezt megoldani, mert hogyha eljátszunk a gondolattal, hogy mi van akkor, ha. És például akkor erre példaként mondom, hogy ott van a mennydörgés, amikor dörög az ég, és akkor, vagy a villámlás, vannak akik ugye félnek tőle, főleg fiatalabb korban, és utána ezt így le lehet gyűrni, hogy végig gondoljuk, hogy na mi van akkor, ha becsap a villám, akkor mi történik. És akkor, ha megmondjuk rá magunknak a válaszokat, akkor már felkészültebbek vagyunk rá, és már nem félünk annyira is. Itt is erről van szó, hogyha ilyen kapcsolatban vagyunk, ahol félünk megmondani az őszintét, félünk attól, hogy jaj, mert el fog hagyni. Igen, ha ennek így kell lenni, akkor el fog hagyni. Ha nem, akkor ott van a lehetőség, hogy esetleg tudunk őszintén beszélni. Mert olyan dolgokat tudunk kimondani, amit egész életünkben nem mertünk, mert féltünk, hogy nehogy a másikat megbántsuk. És olyan zagyvaságokat tudunk mondani időnként az igazság helyett, amivel ugyanúgy megbántjuk a másikat, csak azt hiszük, hogy nem, mert hogy ő erre vágyik. Vagy a megfelelési kényszer is ennek hatására jön létre, hogy állandóan olyan dolgokat teszünk, amivel saját magunknak hazudunk, csak azért, hogy a másikat ne bántsuk meg. És itt erről szól a kettejük gondolatvilága, oda-vissza mind a kettőnél körülbelül ugyanaz történik, mint ami a valóságban, gondolatilag is. Tehát az egyik hibáztat, a másik hibáztatja a másikat, és akkor oda-vissza ez az adok-kapok működik, már mint a verbális vagy gondolati adok-kapok, hogy ki miért csinálja azt. No. Összeszedem, mert így jobban látható az aktuális az asztalon, és akkor megnézzük, hogy akik nincsenek együtt, ők hogyan gondolnak egymásra, milyen gondolataik vannak a másikkal. Kettőt kérek először, a középső személy hogy gondol a harmadik személyre is, a harmadik személy a középső személyre. És bocsánat, hogy ez ilyen, de én szabályozom, hogy milyen gondolat jön így menet közben, hanem amik jönnek. Tehát én csak azt mondom el, ami menet közben nekem jön. Ezzel kapcsolatban valakinek biztosan fontos, hogy erről beszéljek, és remélem, hogy sok mindenkinek tudok vele segíteni, de lássuk akkor ebben a kapcsolódásban, ahol nem élnek együtt, ott a középső személy úgy éli meg, hogy hatalmas változást okozott benne a gondolkodásában, az ő belső világában ez a harmadik fél. Milyen jellegű ez a változás? Egy újjászületésszerű változás, de a halálra kérnék szépen.
És az özvegy férfire is kérek. Láthatóan az érzelmek megélése, megnyilvánulása terén hozott benne őrült nagy változást, ez a kapcsolódás, vagy ez a harmadik fél. Olyan, minthogyha válaszolt volna az ő gondolataira, az ő érzéseire, arra, hogy ő mire vágyott, a vágyainak a megnyilvánulására érkezett volna válaszként. Ez a harmadik fél, ugyanakkor pedig azt is gondolja, hogy a jelenlegi társa megakadályozza azt, hogy az ő reményei valaha is teljesüljenek. És valahogy itt vagy pedig arra gondolhat, hogy ez a társ olyan távoli az ő számára, hogy ez szinte reménytelen, hogy kettejük között legyen valami. Tehát, hogy ilyen nagyon fölemeli, és az ő kisítősége is lehet. Pedig, hogyha ilyen nagyon pozitív ez a kapcsolódás, ahogy az előbb láttuk, akkor a másikhoz képest, ami egy nagyon alacsony rezgésszinten, nagyon alacsony tudatszintet biztosít számára, akkor ez megoldás lehet például a hazudozásaival kapcsolatban is, ha van, vagy a függőségeivel kapcsolatban is, amit ott az előbb láttunk. A középső, vagy a harmadik félnek a középső személy felé lévő gondolatai, az nagyon gyakran ismétlődnek, a múltnak az ismétlése. Na nézzük itt az ajándékot. És a váratlan örömet is. Lehetséges, hogy a múltban már volt ilyen kapcsolódása a harmadik félnek, és annak a veszteséges következményeit eleveníti fel benne ez a személy, hogy a múltban ilyen, kivel mit élt meg. Nem beszélnek ők egymással túlságosan sokat, legalábbis most úgy látom, hogy mostanában nincs meg köztük az őszinte kommunikáció, mert nagyon-nagyon a torkom az így el van záródva. Ilyen visszafogott kommunikációt érzékelek közöttük, amikor valamelyikőjük, de lehet, hogy a középső személynek az otthoni tapasztalatai, illetve az otthoni megélése miatt itt sem meri kimondani az ő valódi gondolatait, mert fél, hogy akármiért, hogy megbántja a harmadik felet. De itt, ha valaki középső személyként nézi, azt kérem, hogy ne tegye. Legalább egyik helyen tanulja, vagy próbálja meg őszinte lenni, őszintén kimondani azt, amit gondol, merje felvállalni a gondolatait, merje felvállalni saját magát. Mert itt látható a harmadik fél részéről is, hogy őnek is megvannak a saját múltbeli sérülései, amire újra és újra emlékezteti ez a középső személy, és neki is kellene ezen dolgozni, illetve hogy túllépjen rajta. Na nézzük akkor, milyen érzésekkel vannak egymás iránt a felek. Lássuk. Nehéz itt a kommunikáció mindenhol. Nagyon. Na lássuk, mit érez egymás iránt az együtt élő pár. Először a társ részéről, hogy hogyan érez a középső személy iránt a társ. Mit érez iránta? És a középső személy a társ iránt.
nagyon érdekes, mert a társ elfordult, illetve úgy gondolja, hogy a középső személy elfordult tőle lelkileg, tehát hogy így már nincsenek egy hullámhosszon, ahogy szoktuk mondani. Hátat fordított ennek az érzéseinek. Na most nézzük a lelkészt, hogy mit jelent itt. És az özvegy férfit is kérem. Bizony nincs itt már érzés, úgy éli meg, hogy a középső személyben nincsen már érzés iránta, és ezért hátat fordított, és mindenféle lelkiveszteséget élnek meg ketten, vagyis hát ő maga ezzel kapcsolatosan. Nem látom azt, hogy itt a társ részéről lenne nagyon mély érzelem, sokkal inkább ez a nagyon racionálisan látom a dolgokat. Hát ha volt is valaha itt érzelem, akkor annak nyoma nincsen már az ő részéről, mármint a középső személy felé. Én kétségbe vonom azt is, hogy volt itt valaha érzelem, és nem más volt a kapcsolódás alapja, valamiféle biztonságkeresés, valami biztonságérzet keresés, vagy anyagi, vagy érzelmi szinten, de itt nem azt látom, hogy itt nagyon érzelmi alapú volt ez a kapcsolódás kezdet-kezdetén sem. És a középső személy pedig a szokásait éli meg. Tehát, hogy ő neki biztosítja azt a környezetet, ahol ő jól érzi magát. Ezt jelenti a számára az együtt élő társ. Na, nézzük a házat. És az örvendezést is. Akiknél az a helyzet, hogy van gyermek, ott akkor a gyermeket is jelenti, itt a családot jelenti tulajdonképpen, a kitartást éli meg, és ahol nincsen, ott pedig azt, hogy ő itt, ebben a közegben tud mondjuk így regenerálódni, megújulni valamilyen szinten, hiszi ő, ezt érzi tulajdonképpen, de mint ahogy az előbb láttuk, hogy ezek jó része családi mintákból adódó, illetve amit a tévében hallunk, hogy mi az ember otthon tud megújulni. Hát, ha őszinte lenne magához az ember fia, lánya, mindenki, akkor nagyon kevesen mondanák azt, hogy én otthon meg tudok újulni. Tehát, hogy én hazamegyek, és akkor azért megyek haza, mert hogy én ott másnap reggelre olyan fit leszek, és olyan nagyon jó, tehát jó közérzetem lenne, meg olyan jól érezném magamat. Hát nagyon-nagyon kevesek, még akkor is, hogyha mondjuk friss a kapcsolódás, akkor sem biztos, hogy ezt élik meg, és pedig ez a nagyon jó mutatója egy kapcsolatnak, hogy bármi történik, én másnap reggel, bármilyen nehezen, bármilyen fáradtan megyek haza, másnap reggel, ha én frissen tudok indulni a napnak, meg jó kedvel, örömmel, akkor az azt mutatja, hogy ott valóban fel tudok töltődni. Minden más esetben meg csak egyszerű üres szlogen, ez a család arra való, hogy feltöltődjünk, és itt a középső személy pedig ezt mondogatja magának, és hogy láthatóan itt félne változtatni, félne a kapcsolat, itt a harmadik féllel való kapcsolata miatt ezen változtatni, mert ő neki nagyon fontos ez hát vagy a szlogen, vagy az, amit az önáltatás.
és ezt már mondtam korábban is, hogy itt nagyon önáltató módon van, vagy pedig ez a kis kialakított rítusa, hogy ez meglegyen, hogy ez nagyon fontos. De az én véleményem szerint nem ezért élünk, elsősorban nem ez az életünk célja. És ha valaki eljut majd oda, vagy eljut arra élethelyzetébe, vagy stádiumába, akkor ezen gondolkodjon el, hogy mi az élet célja. Tényleg csak az, hogy legyen új autónk, házunk, körmünk, hajunk, új feltöltött szánk, vagy pedig itt sokkal-sokkal több minden van, amiért élünk. Ez egy esetleg feltehető kérdés lesz majd az életnek bizonyos szakaszában. Hát én jó ideig küzdöttem ezzel a kérdéssel, de megnézzük a másik kapcsolatban, hogy hogyan éreznek ők egymás iránt, akik nem élnek együtt. A középső személy részéről kérek 2, hogy mit érez ő a harmadik személy iránt. Milyen érzései vannak. És a harmadik fél mit érez a középső személy iránt. Hát a középső személy úgy éli meg ezt a kapcsolatot, hogy ez lelkileg ad neki egy biztonságot, egy lelki otthonosságot ad az ő számára. Tehát láttuk az előbb, kijött, hogy ott a ház és az örvendezés, tehát ott a fizikai síknak a megélésében volt az ő részéről ez az otthonosságérzés, itt meg a lelki megnyugvást tudja ez adni. Na hát akkor jó egy kapcsolat, hogyha mind a 2 egy helyen van. Na de megnézzük itt, hogy mit jelent a lelkész. És az örvendezés. Hát itt megint arról van szó, hogy lehet, hogy erről nem beszél. Itt nem mond ki egy csomó mindent ebben a kapcsolatban, és már halljátok talán a hangomon is, hogy már megint elfogódott. Igen, ez a jó szó rá, hogy ebben a kapcsolatban a középső személy olyan megilletődött, meg elfogódott, olyan az jön most, hogy ő el sem hiszi, hogy ő erre ő érdemes, hogy ő megérdemli ezt a kapcsolatot, mert ezt olyan tökéletesnek látja, olyan hihetetlennek, hogy ő neki ilyenben lehetne része. Mert hogy ez annyira szép, ez a lelki otthonosság, ez a lelki jólét, amit ő itt megél. És ezzel kapcsolatosan ő azt erősítgetheti magában, hogy ő nem érdemli ezt meg, és hogy biztos megszűnne, szóval, hogy ez egy hamarosan megszűnik, és hogy ez csak egy átmeneti állapot, de most, hogy erről beszélek, erről az elfogadottságról újra kinyílt a torkom, és valóban ezt élheti meg ez a személy itt ebben a kapcsolatban, a másikkal, a harmadik fél összefüggésben. Miközben a harmadik fél nagyon sok nehézséget talál, vagy úgy éli meg, hogy nagyon sok akadály van közöttük, vagy a középső személy nagyon sok akadályt lát a kettejük kapcsolatában. Lássuk az ellenfelet, hogy mit tudhatunk meg itt. És az özvegyasszonyra is kérek. Hát itt az akadályokat lehet, hogy a távolságtartás, hogy nincs közöttük túl gyakori kapcsolat. A vágyaknak az átalakulása, a veszteségtől való félelem, tehát hogy így minden fölmerül érzés szinten ebben a harmadik félben, ami ezzel a kapcsolattal összefüggésben benne lehet.
Az előbb volt itt utalás már az érzésekre, most csak a vágyak megélése, illetve a középső személy részéről az, hogy ez egy nagyon a lelkének nagyon harmonizáló kapcsolat, vagy személy, így ez a harmadik fél. Van itt is mit feldolgozni ebben a kapcsolatban. Nem véletlenül találkoztak, vagy nem véletlenül vannak együtt. Hát remélem, hogy amit eddig elmondtam, azokat ők, vagy akik ezt nézik, azokat ezt így át fogják gondolni, mert hogy ez lenne a cél, a jó, hogy lássuk. Lássuk, hogy mi történik a háttérben, és lássuk, hogy mi történik a következő időszakban az együtt élő párnál, a következő 1-2 hétben, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Erre nézünk most rá, hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben, mit lehet ott tudni, milyen változás lesz változás, úgy látom. Mindenképpen lesz változás, olyannak tűnik nekem ez a változás, hogy kicsit számonkérő, kicsit távolságtartó, kicsit elhúzódunk egymástól. Most nézzük itt az örvendezést. És a kevés pénzt is. Hát úgy látom, hogy a pénzügyek akadályoztatása, vagy akadályozása, ez itt akadálya ebben a kapcsolatban azért megmaradhat továbbra is, vagy hát ami akadálya lehet itt a fejlődésnek, vagy a kapcsolat jobbá válásának, az lehetséges anyagi okok miatt is, de lehetséges, mint ahogy eddig már sokszor mondtam, a hozott minták, hogy de ezt így kell csinálni, mert így csinálta az apám, így csinálta az anyám is, és figyelmen kívül hagyják nagyon sokan, hogy ez egy teljesen más világ, és most akkor nem az internetre gondolok meg, hogy mit mondanak a tévében, meg itt ott a YouTube-on, hanem abból a szempontból, hogy az égi energiák most egy megújulásra késztető energiákat hoznak be. A következő 40 évünk erről szól, hogy le kell cserélnünk a megélésünket kívül-belül. És ez nem azt jelenti, hogy hülyeség gyanánt, hogy mindegy, hogy mire csak lecseréljem, nem. Ez azt jelenti, hogy okosan átmérlegelve, hogy most olyanra cseréljem le, amiből nyerek, amiből biztosan nyerek, csak azért, és akkor itt tegyünk különbséget, hogy ugye, ha bosszúvágyból cselekszem, akkor az bosszút szül, az negatív energia. Ha szeretetből cselekszem, az szeretetet eredményez, az építő energia. Tehát, hogyha itt változtatni akarok valamit, akkor mindenképpen olyan háttér energiával érdemes tenni, hogy akkor annak pozitív legyen. Tehát, hogy azért akarok változtatni, hogy nekem jobb legyen, azért akarok változtatni, hogy a gyermekeimnek, unokáimnak jobb legyen. Nem azért akarok változtatni, hogy a másiknak bosszúságot okozzak. Nem azért akarok változtatni, hogy a másiknak jól megmutassam, hogy én is tudom, mert ez negatív dolgot fog szülni, nem fog jót tenni. Tehát amikor csak azért ráírok valakire, hogy kellemetlen helyzetbe hozzam, abból bizony nagyon, az vissza fog ütni. Nekem is kellemetlen helyzetet fog okozni. De amikor mérlegelem a lehetőségeimet, és azt mondom, hogy tudom, hogy a szüleim így éltek, és tudom, hogy ők most azt várnák el tőlem, hogy
de én most azt látom, hogy az nekik sem működött, akkor én képes vagyok más szemszögből is megváltoztatni az életemet, vagy mint az előbb láttuk ugyanennél a párnál azt, hogy hazugság vagy függőséggel összefüggésben, hogy ahhoz, hogy én ki tudjak ebből szakadni, nekem muszáj változtatnom, mert ott nem tudom megélni ezt a helyzetet, hogy belássam, tehát hogy így ez a lényege az egésznek, a változtatásnak, hogy belássam azt, hogy nem tudok ott megújulni, akkor ehhez helyzetet vagy környezetet kell változtatnom. Ez a változtatás lényege, és ilyen időszak vár ránk a következő 40 évben, és ha most nem teszünk lépéseket, akkor a következő energiacsomag, ami érkezik, az egy nagyobb pofont fog eredményezni. És itt ez látszik, hogy itt ennek egy kis pofonnyi lépése következik az elkövetkezendő 1-2 hétben. Tehát, hogy itt változtatásra akarja késztetni az élet őket, a sors, az univerzum, a teremtő, mindegy, hogy ki mit hisz, a lényeg az, hogy vannak körülöttünk energiák, amelyek igenis befolyásolják az életünket, ha tetszik nekünk, ha nem. És amíg ezt így próbálunk velük küzdeni, addig, vagy hogy majd én megmondom, vagy én tudom jobban, hogy mit kell nekem tenni, addig pofonokat kapunk, mert addig nincs bennünk alázat a nagyobbal, a mindenséggel kapcsolatban, és ez nagyon fontos, tehát, hogy lássuk, ők azt hiszem, hogy ezt a pofonosztásba fognak beleszaladni, sajnos, de lehet változtatni rajta, mindannyiunknak ott van a lehetőség minden nap, nekik is, főleg ha itt nézik a videót, amiben igyekszem elmondani, hogy úgy, hogy mit lehet csinálni, vagy mit lehet tenni ellene, ugyanis mindennek van egy alternatívája, mindent ki lehet váltani valamilyen más viselkedéssel, és akkor lehet finomítani, hogy ne olyan pofont kapjak, hanem csak egy ilyen kis legyintésszerű taslást. Na, akkor nézzük akkor a másik párnak, hogyan alakul a következő 1-2 hete a kapcsolatuknak. Hogyan alakul a kapcsolatuk következő 1-2 hete? Hát őszintén szólva, azt látom, hogy ebben a kapcsolatban valamelyik fél, és akkor itt most ehhez kapcsolatban mondom, már elég az egyik félnek a magasabb rezgésre emelkedése, tehát hogy változtat az életén, és magasabb szintre emeli magát, és itt hangsúlyozom, változtat. Nem gondolatról beszélek, nem az, hogy én elgondolom, hogy akkor én most magas tudatszinten vagyok, és akkor majd így javulni fog az élet. Nem. Nagyon komoly munka, szellemi munka szükséges ahhoz, hogy energiánk, a rezgésünk változzon. Ez a világ erről szól, hogy nem akarunk megdolgozni, mindig igyekszünk elkerülni a munkát. Én hál' Istennek sose voltam ilyen, úgyhogy én szeretettel és örömmel dolgozom ma is azon, hogy tudjam emelni hasonlóan hozzájuk a rezgésszintet, és ők, itt azért mondom, hogy legalább az egyik ezen dolgozik, és ebben a kapcsolatban az látszik, hogy itt egy megújulás várható. Egy valamilyen olyan megújulás, aminek hatására a kapcsolatoknak a szokása, vagy ennek a kapcsolatnak, vagy általában véve valamelyiküknek a kapcsolati szokásrendszere az új szintre léphet, de itt azt látom, minthogyha a harmadik félnek az ereje, az ő szenvedélyes tüze, mert hogy ez kell a lelkesedés, kell azon túl, hogy keményen beleteszem a munkát,
ahhoz kell egyfajta szenvedély is. Talán lehet néha hallani a hangomon, nem biztos. Kíváncsi vagyok, hogy erre hogyan reagáltok. Tehát, hogy amikor én csinálom a videót, én teljes lelkesedéssel csinálom ezt, mert teljes szívemből szeretném átadni azokat a megérzéseket, megéléseket, amit én megtapasztaltam, és hogy amiből látom, hogy az jót eredményez, és akkor ilyen jellegű itt ez az energia, ez nekem most ilyen, ez a lelkesedés energiája, hogy a társ, a harmadik fél az, aki itt a lelkesedését képes belevinni ebbe a kapcsolatba. Na nézzük akkor az özvegyasszonyt, hogy az mit jelent. Mit tudhatunk meg bővebbet róla? Hát igen, tehát hogy ő képes mondjuk a szerencsét behozni, a szerencsefaktort, ugye ami nincsen, ő inkább így mondanám, hogy a magasabb szintű energiákat lecsatornázni, na ez a szerencsefaktor valójában, hogy ő képes kapcsolatba lépni, mondjuk horoszkóp, vagy ilyen asztrológia nyelvén, képes kapcsolatba lépni a Jupiter pozitív energiáival, a magasabb szintű, a bőségtermelő energiákkal, és ez a szerencsefaktor, amit napi szinten megélünk, hogy ő akár olyan is lehet, mert mondjuk neki a képletében a Jupiter ez egy domináns, vagy például a születési uralkodója, és akkor ő ezt tudja aktiválni, mert megtanulja, hogy hogyan tudja aktiválni, mivel tudja aktiválni, vagy egyébként ugyan magától is aktiválódnak, mert minden esetre itt ezt jelenti, hogy ő behozza ebbe a kapcsolatba a szerencsefaktort, amit lehet, hogy a gyermekkorából hoz, de lehet, hogy az ő saját belsejéből, mint ahogy most elsoroltam. Na és nézzük az örvendezést, hogy mi az itt az örvendezés. Miről szólnak? Az örökös aggodalmaskodás. Igen, tehát az örökös aggodalmaskodásnak a hátrahagyása, ez okozhat fájdalmat, szomorúságot, vagyis nem, tehát az örökös aggodalmaskodás az okozhat folyamatosan szomorúságot, fájdalmat, negatív megéléseket. Tehát, hogyha mindig arra gondolunk, hogy jaj, miért nincs velem, mert olyan jó lenne, hogy itt van, itt lenne, ehelyett ezt hátra lehet hagyni, és ehelyett arra fókuszálni, hogy amikor együtt voltunk, meg egyébként, hogy amikor rágondolok, akkor milyen érzést vált ki belőlem. Amikor ezekre fókuszálunk, akkor na ilyen ez az önmunka, ez a része, hogy folyamatosan változtatni a gondolatainkat, hogy a negatív spirálból kihozzuk magunkat, és a jóra, szépre fókuszáljunk, arra gondoljunk, és akkor így ilyen nagyon sziszifuszi apró lépésekkel elindulva lehet megváltoztatni a rezgésünket hetek, hónapok alatt, és itt van a lényeg, hogy nem adnak ingyen semmit. Tehát hetek, hónapok, amíg ezt csinálni kell, amíg elhinni azt, hogy én igenis meg tudom csinálni, elhinni azt, hogy én igenis méltó vagyok arra, hogy ebből a kapcsolatból a jót hozzam ki, és itt hát legalábbis az egyik fél elkezdi ezt az aprólékos munkát. Hát kívánom, hogy legyen hozzá erőtök, hogyha belekezdtek ebbe. Én ebben tudok segíteni nektek ötletekkel, hogy amik beváltak nekem, illetve amelyeket nem próbáltam ki, de olvastam róla, és akkor, hogy ez egyébként hogy működik, de ehhez az egyéni konzultációt tudjátok tőlem kérni. A leírásban megtaláljátok mind az elérhetőséget, mind magát a kártyás fizetési lehetőséggel a linket, ahol mindjárt ki is tudjátok fizetni, és utána időpontot egyeztetünk, hogy kinek mi a jó. Ezt mind megtaláljátok. Köszönöm, ha megírjátok a kommentben azt, hogy ezekről, amiket elmondtam, mit gondoltok, vagy hogyan élitek meg. Nagyon szívesen olvasok róla. A 3-as kapcsolatról általában véve is,
meg arról, hogy most itt éppen ma ennyi minden háttérinformációt mondtam el, mert hogy ebből ez nem egy egészséges kapcsolódás, ez mindig karmikus tehernek a következménye, és ennek a megoldásában kívánok én segíteni. Leginkább azért is nézem és csinálom a videókat, hogy ennek a karmikus terheknek a lerakásában közreműködjek. És köszönöm, hogyha ezt bármilyen kommenttel, lájkkal, feliratkozással honoráljátok. Köszönöm a hype-oljátok, és azt is, hogy itt vagytok. Amíg nem találkozunk, nem beszélünk, addig is mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!